Sziasztok! Rimai Dalma vagyok, a Mexikó specialista. Hoztam nektek egy újabb szálloda bemutatót, a Grand Palladium Cantenát. Bár eredetileg nem ebben foglaltam szobát, hanem a Palladium csoport egy másik tagjában, a Colonial lobbyban, ami közvetlen mellette található, de itt kaptunk végül szobát, aminek nagyon örültünk, mert mint később kiderült, a Cantenában már az összes szoba fel van újítva, a Colonialba pedig még mindig újítják a szobákat. Ha most foglaltok magatoknak szállást 2025 év végére, vagy 2026 év elejére, akkor az a javaslatom, hogy inkább a felújított részben a Cantenában foglaljatok, ne a Colonial lobbyban. Itt láthatjátok az épületet, mi az emeleten kaptunk szobát. Mi francia ágyas szobát kaptunk, ebben van egy hatalmas 2 méteres, úgynevezett king méretű ágy. A fürdőszobát látjátok, kád és egyben zuhanyzó is van. A szobában pedig egy íróasztal székkel, egy kényelmes kanapé dohányzóasztallal. Illetve minibár is van, amit minden nap újra töltenek, ez ingyenesen benne van az all-inclusive szolgáltatásban. Sörök, üdítők, vizek vannak itt. Ha a spa részleget használnátok, akkor van fürdőköpeny, és természetesen minden szobában van széf is. Tartozik egy erkély is a szobához, teljes kilátással a dzsungelre. És megmutatom nektek a szállodában az ételkínálatot is. Látjátok, hogy frissen is sütnek ebédre, vacsorára különböző dolgokat. Itt a ceviche pult, tengergyümölcse is, sushi pult, ahol frissen készíti a szakács a susikat. Pizzák, tészták, sajtok, felvágottak, mindenhol találhatóak. Itt éppen egy kis ázsiai sarok van, ahol vokban készíti el a szakács a kér dolgokat. Gyümölcsrészleg, frissen készült palacsinta, fánkok és különböző sütemények. Ha az ebéd vagy vacsora után még szívesen meginnátok egy kávét, akkor azt nem csak az étteremben tehetitek meg, hanem a recepció melletti bárnál is, a Cantena lobbyban és a Colonial lobbyban is, mind a 2 helyen. Sétáljunk le a medencékhez, a strandhoz. Dzsungel mindenfele, ormányos medvékkel, különböző állatokkal. Ha valakinek pihenni van kedve, akkor itt a függőágyakba is belefeküdhet a medencék mellett. Ez a Colonial és a Cantena lobbynak a közös főmedencéje. Az éttermek alatti rész, ez már a strand előtt található. Van gyerekeknek is külön medence, Kids Club, és a további éttermeket is itt láthatjátok, ahol az ebédet lehet elfogyasztani, hogyha valaki a strandról nem szeretne közvetlen a főétterembe fölmenni. Mind láthatjátok a kiülőket, a lobby részt, hatalmas maga a komplexum, amit végig tudunk sétálni. A Cantena lobby mellett a mi szobánk közvetlen közelében van egy medence is, ez kifejezetten gyerekmedence, természetesen felnőttek is használhatják, és van mellette bár is, de ez a családi részleg. Ha valaki gyerekmentes medencét szeretne, csak felnőtt medencét, az pedig a Colonial részen található. És már le is értünk a strandra. Itt az egyetlen bár a strandon, ami a Cantena részhez tartozik, és emögött van a legszebb rész, ezt a recepción ajánlották nekünk, hogyha
a legszebb strandrészen szeretnénk pancsolni egyet, akkor ide jöjjünk le. El lehet egyébként sétálni a hotel területén, innen tőlünk balra már más területre megyünk át, de a strand Mexikóban mindenkié szabad terület, úgyhogy sétálgatni lehet, hogyha jobbra tartunk, azt is nem sokára mutatom nektek, az a White Sand nevezetű lobbinak a strandja lesz. Nézzétek meg, hogy milyen kristálytiszta a víz, és mennyi halacska úszkál itt a fürdőzők között. És ez a White Sand előtti strandrész, hogyha jobbra sétálunk el, akkor itt is lehet fürdeni egyet. Pár esti felvételt is mutatok nektek, nézzétek meg, milyen gyönyörű a naplemente. Szívesen ajánlom a hotelt bárkinek, családosoknak, gyerekekkel, illetve pároknak is, hiszen itt mindenki megtalálja, amit keres. Rengeteg a szórakozási lehetőség, az à la carte éttermek, és ha téli szezonba jöttök, a strandja is gyönyörű. Ha Mexikóba utaznátok, keressetek bátran. Sziasztok!